srácok! Most a Minecraft sorozatunknak a harmadik részében vagyunk. Amiben el fogunk töltözni. Nem biztos azért. Az második rész is faluba. Nem biztos, hogy el fogunk költözni. De lehet, hogy el fogunk költözni. Addig én nem vagyok pályázni. Azt tanulni. Szerinted? Nem látsz semmit. És akkor van fákja. Nálad van fákja? Nincs, mert összeszedéltem. Hol van nálad a fákja? Nálad? Hát például itt, Ragd a és ládába. itt. Miért? Elmondtad? Menj már innen. Menhetett a Add azt a fákját is. Ezek mind a kettő fákját add oda. Az összes fákját add már oda. Gyere Jó, már. eltett a faluba. De én próbálom betanulni előbb. Jó van. Ez a... Nem lehet. Hát a mehet. Nem, túl émisztő. Mi rémisztő? Hát elmenni. Miért vagy te itt? Elmondod? Itt én, ha mész ezt még ilyen népszer. Soha. Hát föl. Nem. Hát alatt. Eddig jól fog szólni, ha pánasszal. Nem. Azt véde felmehetünk. Bocsánat, hogy egyszer megütlek a baltával, úgyis mindjárt eltelik. Mondd ezt, hogy... Ezt tudod, Hiszem el. Na, becsukom az ajtót. Ja, be van csukva. Vannak a közeledben, basszus. Hol vannak szörnyek? Jó, itt a zombik. Szém gyorsan, segít! ezt panaszod tovább! Csináld más, gyere, segíts! Nem hiszem el. Tudsz segíteni, vagy mi? Nem tudsz craftolni, vagy mi a szar? Nem van államtól. Pata. Itt van a pata. Miről? Mi jut? Baby zombi! A sajátítet szépen. Mondom, hogy te passz. Jön a tippő. Baby zombi. Ne, tűnj! Miért vagy te ilyen hülye? Nem, minden meghajott. Miért nem tudsz idejönni, elmondod? Tűnj! Azt hittem, mi? Nem tudtam be, hát az. Te volt csukva, eredetileg csak te egy olyan hülye volt. Ott vannak a cuccaid. Lassan felszedem összes cuccaim is. Ott van egy aranynyomólap. Miért van ott egy aranynyomólap? Fél szívem maradt. Soha többet nem. Szóval megúsztam. Én pedig nem. Te úristen.
felvette a cuccaimat? Figyeld már meg jobban, hát nem lehet igaz. Nekem volt egy gatyám. Vasgatyát az otthon. Van még 3 vasnappal csinálok neked egyet. Neked is, meg nekem is egy pajzsot. Azt kellene állni? Mint itt egészen passzunk. Itt már medítettet. Mint egy passz. Na így üssél meg! Na így üssél! Most hogy? Jó van, inkább odaadom. Tessék, ott van. Itt vagyunk egy csodás kalandban. Ami nem is szólt, azt megmárhattam. És akkor mi van? Itt egy tehén, szia! Most medet a faluba feltették. Öld a bárányt, öld a bárány, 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 Miért? öld a bárány. Azt hittem, hogy rendszerűen ne tűnt. Nem azért. Jaj, én ott maradok lebontani a házat. Én pedig mehetett a faluba. Itt csatás faluba. Na, kraftolok egy izét. Hogy mit? Baltát. Annyira szeretem a falut, amit találtunk. Mert úgy volt kő. Kaptam néhány követ. Azt mondani, a falunál már nincs aljában. A többi De van. Annál jobb. Csont. Reci. Csont. Nem azt mondja, itt az vicces volt. Elviselt innen fatat. Nem kell mindent bejelenteni. Van, miért beszélünk egy fatat? Amitől már el is töltőszünk. Ugye? Azért van, ja, most... Klipper! Ha megvettek. Te azt tudtad, hogy azt a barnát beténe zsani. Azt jól. Medet én is bontani a házat. Az üveget csak széktáccsal lehet kiszedni, szóval nem baj. Amúgy is a faluban van egy olyan házat, amiben alapból van. Amúgy mert mindaz elment a tajacítom. Muszáj elmenni sütitet. A összes sütét megtettem szemre. Na hozzam a baltamat. Ez ott hat húst tettem. Fú, ez a legrosszabb általában. Nem is, ez tök jó kaja. Hogyha nincsen kajád. Én most tiszteltem a tövetet. Van 1 milliárd kemencénk. 5 kemencénk van. És gyűjtött vissza a faluba a halandot. Jó, de azt cselkányjal kiszedem. Az ajtót is rövidjél el. Oda. És a lépcsőt is. Minden visszavesz. Úristen, mennyi ágy, nem tudom felvenni. Mit dobjak ki? Néhány izét, ládákat kidobom. Csirkehúst is. Nem, sütit nem fog kidobni. Szóval ez az összes a tiéd, amit kidobtam, oké? Bár csak lenne sárkörboxunk. Igen. Csak az sajnos nehéz. Szerezni. De nem arról volt szó, hogy elbontjuk a házat? De is bontjuk. Szóval még ki vannak dobva a cuccok, azok mind a tiéd. Miért nem veszed fel? Felvettem. Nem vetted fel, még itt van egy csomó. Talán vannak kaftintékből. Vagyis. Na, fejezd már be. Itt van. Itt van a Edidát.
Amúgy már mindent visszaterhoz, mint a fejület. Mag, az mi? Amúgy 3 darab hüved, az meg mindent. Ott marad. W az. Mat, mindent. Na, indulhatunk? De ez nem állna edészet. Mag. Magok azok kellenek. Azóta én madaim, amit idobtam, és semmi használjuk. Kell a mag. Mert azon nem, mert mondtam, hogy azon milyen matot. Milyen? Nagyon rossz matot. Az nem egy búsamat, szóval nem is búsamat. Akkor megmondtasz, hogy majdnem egy búza meg. Azért, mert úgy néztél. Nincs csatana. Kész, kijutottam a tetejét. Tömjük be a bányát, betemem. Jó, de onnan hozzuk már a fákjákat. Aha, és mindent visszater vinni, mint a fajúnál, ugye? Ugye te? Téged is vissza kell vinnünk? Nem. Egyik fákja ott marad, mert ott nagyon sötét lesz. Oké? Okay? Mire nem is adom, ha megemelted a bányát. Nehogy most betömd. Mindjárt jövök. Csak tetted olyan föltenni van. Zsejt beadd ebbe a domészhez. Au! Én voltam. Csajmán, hát én nem hiszem el. Megint már be van tömve. Indulhatunk. Eltérhetünk vissza a faluba, ahova elvettünk minden cuccaidat. De most visszafogod adni minden cuccot. A hajand visszaterül a helyére, mert az felszetesz. Ugye? Nem. Az nem fog visszakerülni a helyére. Van ló, azt meg tudjuk szelídíteni. Nekem van Neked jó. van ló, vasló páncélod, de nincs nyelvünk, az a baj. Inkább ne szelídítsük meg. Na, hol van az a hosszú ház, amiben fogunk költözni? Vagy, a hajántól tényleg visszaterem mint. Nem fogod visszaadni. Nem fogod visszarakni a helyére. Miért? A hajánt egy felszéles dolyot. Nem felesleges. Miért? Mert ebbe a házba fogunk költözni. Ebbe? Ebbe a cici helybe? Még hogy kicsi, nézd meg! Szóval én ezt elvettük. Mindent rendezzünk be. Jó, de ne dobja Isten csinálnunk. Nem fogjuk nagyobbra csinálni, mert nem kell. Te nézd meg! Milyen cici. Nem kicsi! Gyerünk már! De beülj, cici! Ide még a hajam szörfébe. Nem a harangot fogjuk, hanem nem lop már vissza a harangot. Oda az mindent van. Azért, hogy oda rakjad a ház mellé. A házunkra. Mint a dudéped. Miért? Semmit nem csináltam. De egy több cici házba jatunk, ami belül bétésebb, ami Fejezd már be! eredetébesz. Fejezd be! Még egy győz fogsz kapcsolni a fejezetbe. Én más itt házba fogom. Gyere már be! Szemel. Nem fogsz csinálni, mert én már betöltöztem egy ilyen házba is, és ha csinálunk, de meheted, attól már nem férünk már be. Azért nem tudja, meheted csinálni. Jó van, akkor nagyobbítsuk ki. Ezt a falat lebontjuk, és csinálunk egy másikat. Csinálunk hosszabb falat. Szerintem. Itt a harang. Ezt
Ezt ideadom. Új, esteledik. Menjünk be a használatba. Nyomj be az újjászületési checkpointodat. És újjászületési checkpointra. Oké, itt lesz a Faj. szél a házunknak. Azaz. De nem itt lesz a széle. Aludj. Gyorsan aludjunk. Ezt már Adam. Masszív faj. Milyen csodás napra ébredtünk. Satszot. Ott egy zombi. És Mennyi nőtt. zombi van ott? Mennyi? Mi? Dobott lépát ez a zombi. Szeretem a lépát. Na, Szerintem egy valószínűleg dolgozhat. megmentettem egy falusinak az életét. Tényleg? Uh-huh. Csináltad útvonalát. Amit? Amúgy meg van. Hol a házunk? Itt van. Nagyobbra csináljuk. A házunk. Na. A fejébe lehet eszni. A fejébe lehet esni. Ezt meg mi? Xbox-os nem tudom micsoda. Bedrogban ilyenek szoktak lenni. Ilyen ez a haszunk. Oldala. Mi van? Te szerintem apját. Miért van itt ez a falusi? Megöltem. Mit csinálsz? Így jó. Ott is legyen. Fejezd már be. Fejezd be. Te. Majd a netetét is megcsinálod. Nem, nálam van kő. Csak Csináld. nálam is van. Én betomám. Van nálam egy darab lépcső. Az a időt szép. Jaj, szelén. Ide is kell rakni ablakot. Felőle. Ó, basszus, hozok homokot. Nem hittem el. Azt. Nincs van itt. Megcsinálva. Itt van homok. Hozok 2 homokot. Mi rosszul volt a skeleton? Nem jött ide. Nem létezett. Itt se voltam. Berakom sülni a izét. Üvetet. Na, így már szépen néz ki. Te nézd. Mire szép lesz a haszunk. Milyen mindjárt? Jó, már mindjárt. Most felépített falval a tetejére. Égnek az ablakok. Mert most ki lehet ugrani. Na már rég ki is égett az egyik. Kész. Itt legyen lapos a rész. De akkor még ott a lépcsőket le kell bontani ott felül. Igen. Ott is. Ezt a fát ide átérítottunk ilyenje. Az hogy került oda?
Ott volt mindig is. Ne szólj bele. Ezt is le kell ide bontanunk. Tettél jól eljött. Ezt is le kell bontani. Mit? Ezt itt, ezt. Ez meg túl magas. Vigyázz, ott egy zombi valahol. Hogy. Nyugi meghalt. Nem baj. A ősi biztonságos. Mindig te teljesítem. Szerzek búzát, hogyha még van. Hát, ha azzal a falusival tudunk még kereskedni. Hol van ez a falusi, amit betömtünk? Hol van? Mert azt szóval ütömti. Itt van a bálányok a fán. Eddig. Te tudod, jöttek bontani. Azt itt, hogy... Jó, itt egy zombi. Jó, itt van szén. Véde megoldott a sütött bobbin. Van faszenünk. Volt faszenünk is. Ez is volt van nagyon. Ó, üst! Nekem mennem kell. De nem értem azt, hogy miért ilyen a üst. Igen, meg eltűnik a boltán. Kell szépen kinézni a házunk. Csak utána olyan te csinálni. Nem sikerül. Nem muszáj, ugyanolyan lapos is lehet. Csak nem is szép. Addig beköltözök rendesen. Berakom a brewing standet, mindenféle láda, meg ilyenek. Semmi. Itt lesz a brewing stand a sarokba. Itt lesz a dupla láda. Itt lesz még egy láda. Crafting table. Húzzál már innen. Ó, nem már elfotott a fám. Milyen? Rönk? Sima rönk? Nem, a fám. Ja, akkor Adasztom. tudok adni. Köszi. Na jó, ez volt ennél a legjobb házam a faluba. Ugye? Na, kézbe is van rendezve. Van egy szőnyeg kell ide. Ugye szőnyeg. Igen. Ez is. Csinálok a crafting table-be szőnyeget. Nekem tetted, de tabjunk van. Nem baj, hogy a edit, mert fotóz, értem, mint egy tutus. Vicsi. Amúgy ez is szépen volt nézni. Simon, adod azt a 2 gyapjút? Tehát ugye a bűt. Lehetem csak, tehát fekete tabjunk van, és tehát barna. Ó, basszus. Akkor kell nem bálány. De én tudom már milyen érdemes. Tetszik? Igen, kicsit, ha itt is ez szörnyet. Amúgy menne a szép. Minden fehér, ugye? Basszus. Ja, van répám, oké. Van egy jungle sapling, még sapling. Ezeket elültetem. Mert bejött egy falusi. Amúgy. Fejezd már be. Ott egy fa, azt kivágom. De miért nincs én boltám? Mert igaz. A basztálmát nem öljük meg. Tudom, az védelmezi a falut. És a mi haszuntat is. De mi is védelmezzük a falut. Megöltem egy csomószor. A falusi ne öld meg. Mert azt tudunk terjeszteni. Jó, de ez mit keresked? Jó, véletlen volt. Hova tűnt ez a gyerek? Igen. Mert van itt. Nincs. Ez meg akarsz kemmelni. 36 aranyért egy izé.
Mi? Ez meg akarsz kemmelni. Mi? Ennyi. 36 aranyért egy harang. És meg akarsz kemmelni. Ide nézd, mit játszott. Nem 30 tészenét. Szerintem egyél már valamit, nem látod? Miért nem tudsz rothatós tenni? Az tökre finom. Kaja. Kajak. Jó, de ezért játhatós. Tehát már ezt tejedni. Azt látom. Ez Ölök bocikat. amúgy meg miért tejet? Nézd, te tudod dajani a vitamínest. Ne daláld le a vitamínest. Miért? Visszaadom Jó, adom. este van. Menjünk be a házba. Menjünk. Nekem kész van a tetél? Ide, nagyon szép. Amúgy meg nagyon szép a házunk. Ugye? Gyere már. Nagyon szép. Csak teljesen hogy nincs teljes szönet. A nadajak szönet. Jó, hogy nagyon nagy is van fagya benne. De. Miért spónolok bele az ágyadba? Hogy kinézek. Trapdoorral jó lenne Mi? az üveg. Inkább ne legyen trapdoorral üveg. De én még mindig mert van ezért a szép tövet. Ez ilyen, de... Na, itt már szépen nézték, ugye? Így marad. Itt marad tényleg itt. Ha ez a hajánt most eltörülne, más hova? Jó, akkor kerüljön el, nem baj. Ott, ahol már étem volt. Csak sajnos nincsen csatána. Ja, már nem tudod sprintelni, Akkor még a kezeddel is tud. Az a zombi pélja? Nem is zombi dobott. Tény. Legyen egy veteményesünk, ami az. Addig azt jelenten a veteményesünk. De mi? Au! És jó, látom, hogy abban a zombit, engem, amitől nem tudom menni, hány szíve maradt. És fél. Ez az én izém. És fél szíve maradt. Elültetem a magokat, amiket találtam. Hol vannak a magok? Mert menni tudom nézni, hogy ez a vandafagyú szív. És mert mit csinál? Mert apa te mi vagy mi? Szerint csináld már, mindjárt meghalsz. De? Nem tudsz venni innen a veteményesből, vagy mi? Tudod venni, csak azt hogy vissza te ültetni. Sodajabot. Ugye? Vajad vissza te ültetni. Ugye? Az összes zombi érdajával, most azt jöttem, hogy zombi volt. Nem az összes volt, Kisütöm a krumplit. Krumplit süssük ki, vagy mit? Nem tudom. Én a krumplit kisütöm. Ez nem kajasütő a kemence? De, kajasütő. Én arra emlékeztem, hogy Ez nem kajasütő. Hogyha lehet kraftolni kajasütő. Nagyon csak, ott van a mettenelő fajusi. És ezt is mettenelő, nézd, hidatet egy majatet, hogy ha tapult egy majatot, egy darabot. Ez színből nagyon sokat vennünk, és fejezben már végig lehet, nem lehet igaz. Tudok csinálni egy kajasütő kemencét. Ne öld meg! Ott van a kajasütő kemence. Ez is kajasütő. Az nem kajasütő. Az éltsütő. Belerakom a krumplit. Másul is a krumpli. Na. Szűj, tombi. Amúgy meg fel tudom dudálni a jajatit. Nem, hogy felgyújtsod a házunkat. Nem,
Feladom üteni. Hát ütsetem. Vezetemet. Fehér bárányt? Kidobod a gyapjúját? Tető is szólom belőle. Tetőt dobod inkább. No, van. Menni felmetett. Ezt kiütöm ezt a nagy fablok. Felmetett a tojónya. Vidd a zöldödent! Nem meghaltál, fogyatékos. 3 darab szívem maradt. Nem meghaltam. Jó, ott van egy pont helyen. Kaptam ismét. A szintű vadot. Én 6-os. Hút vagy te 6-os. Nem. Ott van a kemencéből sok krumpli. Tumpi. Nagyon jól néz ki a messzi tumpi. Ugye? Ugye teim? Mert közepén ti van. Van egy jut és olyan, mint a megsütött tenécsot. Vagy egy tészta. Szerint kidobok neked, de berakom a ládába 4 bőrt, abból csinálsz magadnak egy bőrcipőt? Nekem már volt 3 darabja. Csinálj magadnak bőrcipőt otthon, nézzé. 7 darabom van. 7 darabba tudsz csinálni nadrágot, de inkább ne csinálj nadrágot, oké? Addig hol van ott aztán tényleg. Ott van a sarokba. Csinálj. Tudod csinálni ezt ítszatot. Na, azt csinálj szerintem. Jó, ne! Jó, nem baj. Darab, hányás a védelmem? Háma. Amúgy védem. Amúgy mert feladom, töltöttő. Aztán találcítom. Egyébként nem is törik olyan gyorsan a védelmes katyán. Itt vannak, eddig megsüt. Én kérek megsütött krumplit. Mit van daja? Mit van népcsünk? Teim, amúgy mert ha elveszed a vödörbe egy csillavat, elvettem eddig tavasztól eddig csillavat, Miért? azt hittem oda átmenni, mint egy nedőbe. De rag vissza a kovácshoz a lábát. De tudunk továcsolni. Vagy itt van a tovac. Ugye? Szerint hol van a brewing stand? Itt. Jó, a slag le valahol. Ez volt enni a mi Jó, véletlen volt. Ez volt enni a mi továcsunk. Itt van a házunkban. Amúgy még nagyon szép a tovac, ugye? Dögl a házunkban valahova a brewing standet. Azt már a Szőnyeg. nem, visszatem mennem és a tidobom ezt a tojást. Azaz, így megvan a szőnyeg. Most medet szépen el. Van azt itt nincs vám, amivel tudod csinálni. Szerint hozz magadnak kaját is az útra. Ott van a kajasütőkemencébe, Mi? A krumpli. Emeltünk a javatóhoz. Nem, az -2-es koordinátáknál van. Biztos, hogy nem megyünk el oda. Jó, hogy még be kell raknom szenet. Nem áll. Erre nincsen. Amúgy mert ha enne szénbottult, attól sodadószabban sülne. Ugye? Jó van, keresek még szenet. Nekem is van szénem. Ó, te bárány! Nekem van szénem. Van szened? 6 darab, akkor az sajnos nem elég. Te virása ott van zombi. Hol? Nem mödöltet a zombit, amit oda jelztem. Engem is majdnem megöltek, de nem baj. Mi szívem felment. Amúgy menni odája. Vagyunk csak. Van csontod? Miért folyik a víz? Ragd már rendesen, ha ne folyjon. Szedj a tengerbe vizet. Ott van. Jó, hogy
Jó, ott van ilyen padja. Ja, de abban a vízben, azt jól láttam, hogy ott van egy tippel. Új. Új. Tényleg új. Én oda megyek hozzá, és felrobbantam. Ott van, szia Creeper. Gyere, fiam. Robbanj. Bám. Felrobbant? Uh-huh. Terhoznom még vizet. Remélem nem fog forni a víz. De itt is jó, hogy folyik a víz. Most már nem folyik, de a dobos hetet mit vizet, hogy a mínusz tettes statinátája elmentünk, hogy elmentünk a netőportája. De ahhoz le kell jegyeznünk a izének, a falunak a koordinátáit. Ennyi a fejmenet a története. Ennyi a fejmenet a története. Esteledék. Én azt nem tudom, messze van, onnan tettük a játékot. Van a szép házunk. És biztos, hogy nem mentünk.